Kedves barátaim, másodszor szán rám energiát és időt drága idejéből Friedman Rabbi, aki a Hasszid világ, sőt, talán azt lehet mondani, az egész zsidó világ legismertebb filozófusa, szónoka, gondolkodója, számos könyv szerzője. Rabbi Friedman, I was explaining that it's the second time this year, this secular year, that you so generous with your time and sit down to talk to me a little bit to the Hungarian audience. Rabbi Friedman a legismertebb és a legtöbb követővel rendelkező rabbi a YouTube-on. You have the most followers on YouTube, the rabbi with the most followers on YouTube. So it's an honor, thank you very much. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Január 1-e van. It's the 1st of January we're sitting today. Január 1-e, tegnap éjszaka itt New Yorkban is beköszöntött az új év, 2023. Mi lehet az üzenet, mit lehet tanulni az új évből nekünk zsidóknak és nem zsidóknak egyaránt? It's the 1st of January, last night we celebrated also over here in New York, not just back in Budapest, although over there they celebrated 6 hours earlier, the New Year. What message was the secular New Year hold for Jews and for non-Jews, if any? Every anniversary is a significant thing. Minden évforduló egy fontos dolog. Because it's an opportunity for change. Mert alkalmat ad a változtatásra. Generally, when a person thinks I'm going to change, I'm going to become different, I'll become better, the counter argument is, why all of a sudden? Amikor az ember változtatni akar, akkor rögtön felmerül a kérdés, hogy miért pont most, miért éppen most? Mi történt ma tegnaphoz képest? So it kind of discourages any change, because who are you kidding? You are who you are, you're not somebody else. Ez pedig az embert elbizonytalaníthatja, és elbátoríthatja, hogy miért kell változtatni. Az ember az, aki, és miért lenne más. But when you have an anniversary, when you have a significant date, like the child turns 6, now you say to him, last year you were just 5, you were a baby. Now, you're 6 years old. Now you're different. De amikor van valami jeles alkalom, egy évforduló, akkor ez egy alkalom, például, hogyha van az ember 6 éves, egy gyerek 6 éves lesz, akkor mondhatjuk neki, hogy tegnap még csak 5 éves voltál, de most már nagy vagy, most már más vagy. So it gives you a break in the flow of time that allows for a change. Az évfordulók tehát egy megálló, egy pillanatra az idő folyásában, amelyek lehetőséget adnak a változtatásra. So like a wedding anniversary, we've been married 20 years, now it's going to be different. Tehát egy házassági évforduló például, egy 20. házassági évforduló, az egy alkalom arra, hogy az ember elgondolkozzon azon, hogy mostantól mi lesz más, mi lesz másképpen. So it actually invites change. Az évfordulók beinvitálnak a változás lehetőségét. Because after 20 years, it should be different than when it started, 20 years ago. Hiszen 20 évvel később valami más kell legyen, mint ami 20 éve volt. The Babicsa Rebbe had a special take on birthdays, right? And which was not before him. It was not such a what's the word? It was not so well observed Jewish custom. A Lubavitch Rabbi nagyon nagy hangsúlyt fektetett például a születésnapra is, ami korábban nem volt egy kifejezetten zsidós dolog. Why was that? The traditional thinking was, if you build a ship and it sets sail, you make a celebration. Az volt a hagyományos gondolkodás, hogyha az ember épít egy hajót, ami aztán kihajózik a tengerre, azt meg kell vajon ünnepelni? You wait and see. Ezt meglátjuk majd, mikor a hajó célba ér. If it makes the journey back and forth successfully, then you'll celebrate. Ha a hajó elmegy és elvégzi a küldetését, visszatér rendben, békességben, akkor lehet ünnepelni. So when a life is launched,
A child is born, what are you celebrating? You don't know what's going to be. Szóval amikor egy élet elkezdődik, akkor mit ünnepel az ember? Nem tudja még mi fog történni később. You know, will this child's life be good? Then you should be celebrating when the person's dead. We do. Yahrzeit, sitting shiva, it's a whole big deal. Akkor kéne ünnepelnünk, az ember meghal. Igen, de azt is ünnepeljük, mondja Rabbi Friedman, mert hiszen halálozási évfordulót ülünk, sivát ülünk, stb. Because there's something to say. The person accomplished, he was great, he was good, he was smart. You have something to show. The kid is born, what? What are you happy about? Well, same argument would be about weddings. Why do we celebrate so much on a wedding? Yeah, the same thing could be said there. Nem is mutattam, meg itt van közben unokatestvérem, Suri Grünwald. Szóval, hogy a születéskor mit ünneplünk, hiszen még akkor csak elkezdődik, az még csak egy potenciál. It's a potential. You're celebrating a potential. So that's the difference. The Rebbe saw life not as a potential. A child is born, that is great. A Rebbe másként látta az életet, nem csak úgy, mint egy potenciált. A gyerek megszületik, az fantasztikus. Life is valuable not because of what you can do. Az élet értékes nem csak attól, amiatt, hogy mit tud az ember, mit képes az ember csinálni. For example, if you know that this child that was just born is going to be very stupid. And you don't celebrate. So you kill him? És ha tudod például, hogy a gyerek, aki születik, az nagyon buta, akkor annak az élete nem értékes. His life is not worth living? Yeah, that's not what we do. Of course not. Természetesen nem így van. So it's the opposite. Because life is so important, that's why you should accomplish something with it. You should use your time. Such a smart take on such a simple thing. Mm-hmm. Azt mondja, mert a Rebbe úgy néz, pont azt mondta, hogy az élet, mivel hogy az élet értékes, azért kell valamit elérnünk az életben, mert az élet értékes. So it's not achievement that makes life valuable, it's life that makes achievements important. Exactly. Tehát nem a dolgok, amiket az ember elér, attól válik az élet értékes, hanem az élet, hanem a dolgok, amiket az ember elérhet, azok fontosak azért, mert az élet értékes. There was a very popular slogan, educational slogan. It said, "A mind is a terrible thing to waste." Volt egy fantasztikus szlogen korábban, ami azt mondja, hogy az elme, az intellektus, az igazán kár elvesztegetni. So the first reaction was, that's not good English. Az első reakció az volt, hogy ez nem szabályos angol nyelv. A mind is a terrible thing to waste. It's not correct English. It's a terrible thing to waste a mind. Az angol ezt helyesen úgy mondják, hogy nagyon rossz elvesztegetni az elmét. So aside from the grammar, it's saying a mind is a valuable thing, and that's why you shouldn't waste it. Not education is important, so use your mind. Come again? The mind is a very precious thing. So educate it. Not education is very important, so use your mind. Szóval, tehát ugye itt is ugyanaz a gondolat érhető tetten, hogy az intellektus, az agy az, ami értékes, ezért kell azt fejleszteni. Nem pedig a fejlesztés, az oktatás értékes, amihez az agyat kell használni. So whether that's true or not, I don't know. Nem tudom, hogy ez igaz-e vagy nem. That's why the value of life, even if a person is nabach, that's why we don't pull the plug, because the value of life on its own is, and that's really why I'm saying to chai behem, because the value of life also. Yeah. Ezért van az, mondja Suri, hogy az élet értékes önmagában, hogy nem húzzuk ki a zsinort, hogyha valaki, ne Isten, az életre szól. So if it's true about the brain and education, I don't know. But life, for sure. Nem tudom, hogy igaz-e az agyra és az oktatásra, because that's not the Rabbi who said it at the this bumper sticker statement is not from the Rabbi, de az élet, hogy az élet értékes, az egészen biztos, és hogy az élet önmagában értékes az elérések nélkül, az egész biztos. So let's explain that a little bit. Szóval nézzük ezt egy kicsit alaposabban. God created a big world.
very big world, a universe. Isten teremtett egy nagy világot, az univerzumon. For what? Minek? So that there'll be an ocean, and there'll be a sky, and there'll be trees, and there'll be animals. Hogy legyen rajta óceán, és égbolt, és állatok, és növényzet. Just for that is not, there's no purpose in that. Creating nature is not a goal. That's not a purpose. Ez nem lehet még önmagában ok a teremtésre, a természet megteremtése az nem lehet önmagában ok a teremtésre. There are people who believe that nature itself is just perfect. Nature is wonderful. Human beings, they mess it up. Vannak emberek, akik azt gondolják, hogy a természet tökéletes, és ami tönkreteszi azt, az az ember. That is a terrible attitude. Ez egy borzasztó hozzáállás. Nature itself, as beautiful as it is, has absolutely no purpose, no value. Hiszen a természet, akármilyen szép is, önmagában értéktelen. The seeds fall to the ground, the rain comes, the seed is absorbed into the ground, and another tree grows. Mag leesik a földre, eső táplálja, akkor megint kinő egy faj, kinő egy újabb fa. And that tree has seeds. And when it drops its seeds and it gets another tree grows. És a fa, hogy elejti a magját, akkor ott leesik a földre, és akkor ott megint ki fog nőni egy fa. So it's very pretty. Ez gyönyörű. But what's the point? De semmi értelme. What's the point? Unless it serves a purpose. Yeah. It needs a purpose. Csak hogyha valami értelme van, csak hogyha szolgál valamit. The lion eats the zebra. Az oroszlán megeszi a zebrát. What? This is good? This is beautiful? This is perfect? Mi ebben a szép? Mi ebben a tökéletes? What's the point? What's the point? So really, nature is not so very nice. Önmagában a természet nem is nagyon szép. Because nature, in a sense, produces things and then destroys it. Hiszen a természet teremt dolgokat, készít dolgokat, amit aztán elpusztít. The cycle of life. That's a terrible thing. Az élet körforgása, ez borzasztó dolog. The only justification for the existence of the world is human beings. A világ létezésének az egyetlen racionális és lehetséges oka és indoka az emberiség kell, hogy legyen. So that's why the Torah says, God said to Adam, be fruitful and multiply, fill the world and conquer it. Ezért mondta Isten az embernek, hogy szaporodjatok, hogy sokasodjatok, töltsétek meg az egész földet, és uralkodjatok rajta. So what does it mean to conquer the world? To tame it? Not other people. Mit jelent az, hogy uralkodni a világon? Nem másik emberen. Conquer each other. It means harness nature that it should produce something worthwhile. Ez azt jelenti, hogy az embernek a természetet úgy kell beidomítania, hogy valamilyen értékeset termeljen. And that means discover the reason that God created the world and fulfill it. Ez azt jelenti, hogy az ember fedezze fel, hogy miért teremtette Isten a természetet, és töltse meg azt tartalommal. So it's like God created a beautiful house, but there was no one living in it. Az olyan, mintha Isten teremtett volna egy gyönyörű házat, amiben senki nem lakik. The purpose is to take that house and turn it into a home. A lényege a háznak az az, hogy fogjuk azt a házat, és egy otthon csináljunk, egy otthon teremtsünk belőle. If people live in the house and they get along and they are good to each other, now it's a home. És egy házban együtt laknak emberek, és jók egymással, stb., akkor ez egy otthon. On a bigger picture, the cosmic picture, God wants to have a home. Kozmikus értelemben pedig Istennek van szüksége egy otthonra. The world has to become God's home. He created it, so it's a house. Valójában Istennek van szüksége egy otthonra, amit megteremtett, ami még csak egy ház. So we have to make it. Human beings can turn this world into a home for God. Az emberiség, az emberek tudják a házat otthonná teremteni Isten számára.
So, anybody who makes life on earth better, nicer, easier, is turning the house into a home. Bárki, aki az életet szebbé és jobbá teszi és értékesebbé teszi, az tulajdonképpen nem tesz más, mint ezt a házat otthonná varázsolja. For God. By making it more livable. Yeah. So, for example, you bring in firewood for the fireplace. What did you just do? You turned a building into a place of life. Az ember például tüzelőanyagot hoz be egy házba, akkor mit csinálna? Akkor élhetővé teszi a házat azáltal, hogy meleg lesz a házban. Because warming up the house is not just for you, for your survival, it's for others. Hiszen ez nem csak az embernek van, hanem másokért is van, akik házban vannak. So anything we do that makes the world more livable, more inhabitable, we're conquering nature. Szóval bármivel, amivel az ember az életet tartalmasabbá és minőségibbé teszi, otthonosabbá teszi, azzal tulajdonképpen uralkodunk a természet felett. So here's something people don't realize and they don't think about. Van valami, hogy az emberek nem szoktak gondolkodni és nem veszik észre. In the olden days, it was like every person's survival was individual and independent. I have to fight for my survival. And if I can survive, I'm successful. Régi időkben úgy volt, hogy az emberek a saját túlélésükért harcoltak, és hogyha én túlélem, hogyha én sikerül túléljem, akkor az jó. Slowly, human beings developed communities, like a village. Aztán az emberek közösségeket formáltak, mint például egy falu. Now all of a sudden, when the men went out to hunt, it wasn't for themselves, it was for the village. És aztán utána, amikor a férfi kiment a faluból, hogy vadásszon, akkor már nem csak magának vadászott, hanem az egész falunak. So whatever people now, whatever people were doing, it was good for many people. Szóval bármit csináltak az emberek, az akkor már másnak is jó volt, sok embernek volt jó. How many people? 30, 40. Hány embernek? 10, 30, 40 embernek? I mean, how much can one hunter provide? Mennyit tud egy vadász vadászni? Hány embernek tud vadászni? Look at what's happening today. Some guy invents and produces a scooter. Nézzük, mi történik ma. Valaki feltalálja mondjuk a rollert. How many people benefit from that scooter? Hány embernek válik hasznára egy ilyen roller? 30 or 40? 30-40 embernek? No, much more. Millions! Millióknak. You invent an electric toothbrush. Valaki feltalálja az elektromos fogkefét. Just to make it easier to brush your teeth. Csak, hogy egyszerűbb legyen fogat mosni. How many people benefit? A lot. Billions. Milliárdok. So the guy who invented the toothbrush, or even the guy who goes to the factory to put it together. Tehát aki feltalált az elektromos fogkefét, sőt, aki csak elmegy a gyárba, hogy összetegye az elektromos fogkefét. He thinks he's going to do it because he needs money. Yeah. Azt hiszi, hogy csak azt csinálja, hogy pénzt keres. But really, he's serving God. De valójában Isten szolgálja. Anything we do to make the world better is serving the master of the universe. Bármi, amit csinálunk, hogy jobbá tegyük az életet, az tulajdonképpen Isten szolgálat. So if you're living in whether it's unconscious or conscious. Right. Függetlenül attól, hogy ez tudatos vagy nem. So if you're living in somebody's house and you mow the lawn, who benefits? The other person, your boss. The owner of the house. So anything you do that makes this world a little better, who benefits the most? The owner of the house. The creator. Hogyha valaki elmegy, valakinek az a munkája, hogy füvet nyír a másik embernél, annak a munkának az eredményét ki élvezi, a ház tulajdonosa. Ugyanúgy, hogy az ember bármit csinál ebben a világban, amivel jobbá teszi, a ház tulajdonosát az Isten szolgálja. So that explains a little bit at least
every child born turns the house into a home. Ez egy kicsit megmagyarázza azt is, hogy minden gyerek, aki születik, tulajdonképpen a házat otthonná varázsolja. Because an empty house is a neglected house. Mert egy üres ház az egy elhagyott ház. When you bring a baby into a house, it's a home. Hogyha egy baba hazahozol egy gyereket, egy házba hozol egy gyereket, az ház otthonná válik. So that's the instruction. Be fruitful and multiply. Ezt mondja Isten, szaporodjál és sokasodjál. Fill the world with life. Töltsd meg a földet élettel. Then that life will develop further and you'll conquer. So the fact that another life, another human being came into the universe is so much better. Így azáltal, hogy egy új élet került az univerzum azáltal sokkal jobb lett. And that's why when a person dies, it's not so good. Ezért van az, amikor valaki meghal, az nem olyan jó. That's the romance of the universe. Ez az univerzum romantikája. If you're not romantic, it's like he was an old guy. He wasn't doing much, you know. There are 8 billion people, so one of them died. What's the big deal? Hogy az ember egy kicsit kevésbé romantikus, és meghal valaki, azt mondja, hát ez egy öreg ember, semmilyen haszna nem volt már, meghalt, nagy dolog. There are actually cultures that when a person gets old and can't hunt, becomes useless. They put him out in the wilderness to let him die. Voltak olyan kultúrák régen, hogyha valaki idős volt, és már haszontalan volt a közösségnek, akkor kitették, hogy meghalljon. Maybe they don't do it anymore, but they certainly used to. De régen nem csinálták. Yeah. And that's a very cynical, non-romantic view of life. És ez egy nagyon cinikus, nem romantikus megközelítés az életnek. So basically, the Rebbe was romantic. A Rebbe tehát romantikus volt. A life, you added life to the world. That's the whole point of the whole thing. Hogyha életet ad az ember a földnek, ez a lényeg a mindennek. Now that life deserves to be respected, helped, improved. Ezért az élet megérdemli azt, hogy az ember tisztelje és fejlessze. So who's more important, the doctor or the patient? Szóval ki a fontosabb, az orvos vagy a betege? Oh, a doctor. Ooh, he's a doctor. The patient is more important. Because if the doctor can't cure the patient, throw him out. The doctor. Persze, hogy a beteg a fontosabb, hiszen az orvos nem tudja meggyógyítani a beteget, akkor nincs haszna. So who's more important, the teacher or the student? Ki a fontosabb, a tanár vagy a diák? Got everything backwards. So that's why the Rebbe said, when a child is born, you celebrate. A birthday is a celebration, not wait and see how much he accomplishes. Ezzel mondta a Rebbe, hogy a születésnapot, már egy születést is ünnepelni kell, és nem kell azt megvárni, hogy megnézze az ember, hogy mit fog elérni az adott illető az életben. So we know that there are 7 commandments that God gave to Noah. Tudjuk, hogy van 7 törvény, amit Isten Noénak adott. A noahiták 7 törvénye. Ugye erről sokat beszéltünk. Which are very important and very necessary for God's plan. Amelyek nagyon fontosak Isten tervében. But those are details in a bigger picture. De ezek csak részletei egy nagyobb képnek. The bigger picture is everything you do to make the world better is a mitzvah. A nagyobb kép pedig az, hogy minden, amit az ember csinál, bármi, amit az ember csinál, amivel a világot jobbá teszi, az egy micva, az egy parancsolat. Because the first instruction is fix the world. Mert az első parancsolat az, hogy a világot javítsuk meg. Tikkun olam. Tikkun olam, a világ megjavítása. Is it fixing or is it perfecting?
Depends which part. Some parts need perfecting, some parts need Javítás, hogy fixing. tökéletes is kérdezte meg, Rabbi Friedman azt mondta, hogy attól függ, hogy melyik része a világnak. So there's the bad that has to be eliminated, stopped. A rosszat meg kell állítani, és meg kell szüntetni. There's the broken that needs to be fixed. Ami meg el van törve, azt meg kell javítani. And there is the good that needs to be increased. És van a jó, amit meg szaporítani, növeszteni kell. Or perfected. And then you have to have the wisdom to know which is which. Az a bölcsesség pedig ahhoz kell, hogy az ember tudja, hogy melyik Sounds like melyik. eighth prayer already. De az. You have to know what needs fixing, what needs improving or increasing, and what needs to be eliminated. Kell tudni az embernek, hogy mi az, amit meg kell szüntetni, mi az, amit meg kell javítani, és mi az, amit növelni kell. So, for example, jealousy. Vegyük például az irítséget. Does it need to be increased? Vagy szükség van az irítség növelésére? Does it need to be fixed? Vagy ezt meg kell javítani? You know, do it right. Be jealous the right way. Azaz, hogy megfelelő módon legyen az ember irigy, Or does it need to be eliminated? vagy pedig meg kell szüntetni. Can I say for my shalom? That's not. Kina, that's már is Kina. Yeah, there's a difference between jealous and envy. Igen. Like when somebody is very good, you say, "Oh, it's enviable." You don't say it's jealous. Nem mindegy irigykedni, vagy valami irigylésre méltó, az két különböző fogalom. So the difference is envy means, oh, that's good, I want it too. Az irigylésre méltó az azt jelenti, hogy valami van, ami jót, lát az ember valami jót, és ő is akarja azt. Jealousy means, he shouldn't have it. Yeah, why do you have it? Az irigység pedig az, hogy a másiknak ne legyen, az nem ugyanaz. Say, what, do you want it? No, but why do you have it? But that's got to go. In fact, if you look at the whole drama in the Bible, every problem from beginning to end started with jealousy. Ha megnézzük a Bibliát, ott minden probléma, minden krízis helyzet az a irigységből indult. Starting with Cain and Abel. Caintól és Abeltől kezdve. Yeah, even the snake with Chava. Jealousy. Már a kígyó és Éva története is. Well, even Adam asking for Chava. That's not jealous, that's lonely. Right. So the first lesson you learn just from reading the stories of Bereshis. Az első lecke, amit az ember tanul még akkor csak, hogyha Mózes első könyvét olvas, a Teremtés könyvét. That difference, people being different from each other, is the right way. Az, hogy az emberek különbözősége az egy helyes dolog, és ez egy jó dolog. Does that cause jealousy? Yes. És ez irigységet szül? Igen. So what's wrong? The difference between people or the jealousy? Or the jealousy. Akkor de mi a rossz? Az, hogy az emberek különbözőek, vagy maga az irigység? So Yaakov tells his sons that of all of them, Joseph is the right one. He's got the right idea. Tehát Jákob például azt mondja a fiainak, hogy József az, akinek az ő útja a legcélra vezető. And the brothers are jealous. És azért a testvérek irigyek rá. So who's wrong here? Kinek nincs igaza? Ki az, aki itt rossz ebben a sztoriban? Vagy Yaakov should not have noticed that Joseph was right. Jákobnak nem kellett volna észrevenni azt, hogy József kiemelkedő? Cain shouldn't recognize that Hevel is doing it better. Hogy Cainnak nem kellett volna észrevennie, hogy Ábel helyesebben vagy jobban csinálja? Or were the brothers wrong? Were you jealous? Vagy a testvéreknek nem volt igazuk azáltal, hogy irigyek voltak? And we have that problem today.
És ez a probléma, ez ma is létezik. The whole secular idea of equality. Az egész szekuláris ötlet, az egész szekuláris koncepció az egyenlőséggel kapcsolatban. Everybody should be the same. Everybody should have the same. Everybody is right. Everybody is good. Amikor azt mondják, hogy mindenkinek egyformának kell lennie, mindenkinek igaza van, mindenki jó. Because if not, there's going to be jealousy. Mert ha nem, akkor az irítséget szül. That is so unintelligent. Ez annyira nem intelligens. Imagine that Albert Einstein had a brother who was not so smart. Képzeljük el, hogyha Albert Einsteinnek lett volna egy testvére, aki kevésbé lett volna okos, nem lett volna túl okos. And he's jealous. És irigy lett volna a bátyjára. Why is everybody talking about Albert? Barry. Huh? Why is everybody talking about Barry? Barry Einstein. Yeah. Albert. Yeah. Miért beszél mindenki Albertről? What is he, some kind of an Einstein? Miért valami Einstein? Yes, he is. So he shouldn't be treated differently because the brother might be jealous? Ezért nem kellett volna Einstein különlegesen kezelni, csak azért, mert van egy testvér, aki irigy? That goes against every intelligent instinct. Ez embernek minden intellektuális reakciójával ellentétes. If somebody is right and somebody is better and somebody is more contributing more, how do you not appreciate and admire? Hiszen ha valaki jobb, vagy okosabb, vagy elhivatottabb, mi az, hogy azt nem értékeljük? So if Einstein had a brother, how should the brother feel? Szóval Einsteinnek lett volna egy testvér, akkor hogy kellett volna érezni a testvére iránt? Proud. Büszke. Yeah. Hey, you know who my brother is? Yeah. So I teach classes when I started Shalom Bayis. I said Shalom does not mean sameness. It's the biggest issue. Shalom does not mean sameness. Many girls freak out. They get married. They see, oh my gosh, we're more different than we thought. It's like Rabbi Friedman always said. That, you know, you get married, you see things, but once you get married, the things fall away. So if you see something that's different, that's not the situation of fear, oh my gosh, this is the wrong one, I made a mistake. No, this is where the shalom comes, from two different things. Look, God says to the whole world forever, the Jews are my chosen people. Hey, don't say that. You're going to make jealousy. Színálmolosan szína. Isten azt mondta, hogy a zsidók az én kiválasztott népem. Erre sokak azt válaszolják, a zsidók közül nem mondjunk ilyet, mert ez irítséget szül. So is God wrong also? Ezért Istennek tehát nincs igaza? God is saying, you have to find the truth and love it. Isten azt mondja, meg kell találni az igazságot, és azt szeretni kell. The Jews have my message for you. Listen to them. A zsidóknál van az Isten üzenete, hallgass rájuk. It could also make you jealous. Grow up. Ettől irigyé tudsz válni? Oké, de nőj fel a feladathoz. So it seems like one of the big challenges in all of history is, do we really want to know the truth, or are we jealous? Because if you're jealous, you cannot see the truth properly. Tehát az élet nagy kérdése az, hogy az ember akarja tudni az igazságot, vagy inkább irigy. So this comes down to explain the whole gender difference and the whole confusion that's out there. And the whole communistic idea of really what's happening in this country is where like, you know, the democratic idea of sharing wealth or that kind of thing. That's it. So the definition of morality. A moralitás definíció. The definition of morality is a rich guy should not take advantage of a poor guy. Moralitás definíciója az, hogy egy gazdag ember ne használja ki a szegényebb embert.
A big, strong guy should not take advantage of a little weak guy. Egy nagy és erős ember ne használjon ki egy gyenge és kicsi embert. A very smart guy should not take advantage of a stupid guy. Egy okos ember az ne használjon ki egy buta embert. A person who can see should not take advantage of a blind person. Szóval aki lát, az ne használja ki azt, aki meg nem lát, aki vak. That means morality. Ez a moralitás lényege. You have an advantage, but Van valamin előnyöd, but don't hurt people because of it. de másokat ezzel ne bántsál. When you don't believe in morality, then you have a problem. The big guy is going to beat up the little guy. Ha nem hiszel a moralitásban, akkor van egy probléma, hiszen a nagy ember, a nagy és erős, az meg fogja verni a kicsit és gyengét. The rich guy is going to get everything, the poor guy won't even be noticed. A gazdag meg mindent el fog venni, a kicsi, a szegény pedig észre fogják venni. So the only solution is make the rich guy poor and make the big strong guy weak. Ezért az egyetlen megoldás az az, hogy a szegényből gazdagot csináljál, a gyengéből meg erőset. Because if he stays strong, he's going to beat everybody up. Mert hogy az erősből gyengét csináljál, a gazdagból meg szegény, mert hogyha erős marad, akkor mindenkit meg fog verni. Basically, you're saying God created the world incorrectly. Injustly, yeah. Mert ezt azt mondja az ember, hogy tehát Isten a világot igaztalanul teremtette. There shouldn't be strong people, there shouldn't be smart people, there shouldn't be people who can see, there shouldn't be people who are successful. Everyone should be the same, then there won't be jealousy. És akkor a világ megoldása arra, hogy senki ne legyen több, jobb, nagyobb vagy gazdagabb a másiknál, és akkor megszűnik az irigység. God comes and says, I don't want the same, I want moral. Isten azt mondja, hogy nem egyformát akarok, hanem morálisat akarok. A human being is absolutely, definitely superior to an animal, and you're not allowed to be cruel to an animal. Azt mondja Isten, ez ember minden lehetséges szempontból feljebb való egy állatnál, de az embernek mégsem lehet gonosz az állattal szemben, dacára, hogy alább való, mint az ember. So if you go with the popular secular thinking, humans and animals must be the same, otherwise we're going to abuse animals. Mert a jelenleg népszerű, populáris gondolkodásban az állatok és az emberek egyenlőek kell legyenek, mert különben az ember kihasználja és elnyomja az állatokat. So here's the bottom line. Will the world be better if we're all the same, or will the world be better if we're moral? Mikor lesz jobb a világ, ha minden egyformák vagyunk, vagy hogyha morálisak vagyunk? It's an embarrassing question to even ask. Mert a kérdés felvetése magában ciki. Because if we were all the same, and therefore there was no possibility of jealousy or morality, then we are useless creatures. Hiszen ha mindannyian egyformák vagyunk, és nincsen lehetőség az irigységre, de a moralitásra se, akkor haszontalanok vagyunk. We are partners with God, not just pieces of furniture in the world. Istennek partnerei vagyunk, nem pedig csak egy bútor darab a világban. And for that you need freedom of choice. És ehhez van szükség a szabad akaratra. Freedom of choice means you have to make moral decisions. A szabad akarat pedig azt jelenti, hogy az embernek morális döntéseket kell hoznia. So if you find yourself feeling jealous, switch it. You're in charge. Tehát ha az ember úgy érzi, hogy irigy, változtasson rajta, hiszen csak önmagán múlik. Switch it to being proud. Változtassa meg ezt büszkeségre, az irigységet. Be proud of your brother, be proud of your neighbor, be proud of your people. Legyél büszke a testvéredre, a szomszédodra, a népedre. That's called morality. Hiszen ez a moralitás. And although from the news you might think that people are getting worse, people are getting better.
És dacára, hogy az ember a hírekben azt úgy olvassa, mintha az emberiség egyre rosszabb lenne, valóságban az emberiség egyre jobb. Much. In the last 3 years, people have become so much better. Csak az utolsó 3 évben az emberiség sokkal jobbá vált. How so? Because of COVID? Because of COVID. Csak a koronavírus. How would you explain the whole craziness with gender switching and sameness and all that? I'm not saying we become smarter. Because that whole perfect. That whole mentality, I think, is bringing down morality, because that's pushing sameness. The bad news occupies It's louder. it owns the headlines. Sajnos a rossz hírek mindig a címoldalon vannak. A címoldalon mindig rossz hírek vannak. Yeah. So all the attention is given to the negative, to the bad, which proves that it's not the reality. It's newsworthy, which means it's not the normal. Ezért tehát a rossz hír az, mivel hogy az hírértékű, ezért az biztos, hogy nem az a normális. So the way I see it is, the evil in the world knows that it's finished. Én úgy látom, hogy a világban a rosszasság, a gonoszság, az tudja, hogy most már lassan vége lesz. Like a trapped animal. Mint egy csapdába ejtett állat küzd a túlélésért. It's a very simple, obvious example. The war in Ukraine. Az Ukrajnában zajló háború. It is the most unpopular war in history. Ez valószínűleg a történelem legnépszerűtlenebb háborúja. Nobody understands it. Nobody justifies it. No. What? Senki nem érti, senki nem ért vele egyet. And it's not because it's different from all other wars. De nem azért van, mert más, mint a korábbi háborúk voltak. The times are different. De az idő más, mint régen. War is not tolerable anymore. A háború az manapság nem tolerálható. So, for example, so it's the last what you call it? Trial. It has lost all its appeal and its popularity and its respect. Ez a gonoszság utolsó próbálkozása. If Putin wins, he's going to be a hero? No. Ha Putin nyer, akkor egy hős lesz. Nem lesz hős. Even to his own people, he's not. Saját népe szemében sem lesz hős. He'll be a hero to about 12 guys. Talán 12 tucat embernek lesz a hős. Who think he's protecting the traditional communism. Nobody's interested. That's a different world. Senkinek nem lesz a hős, ez egy más világ már. So people are definitely got better. But what makes the headlines? It's the bad news. The news world. The war. This bomb, another bomb. You don't notice how unpopular that has become to the vast majority of people in the world. A világ nagy részében ez nagyon népszerűtlen már egy ilyen háború. So what should make the headlines? Minek kéne a címoldalokon lennie? The fact that nobody cares who wins this war. Például annak, hogy senkit nem érdekel, ki nyeri meg ezt a háborút. Because it shouldn't happen at all. Mert ennek a háborúnak meg se szabad történnie. That's news. Ez a hír. Because war used to be popular. Mert régen a háborúk népszerűek voltak. Whoever wins is the hero. A nyertes az mindig hős volt. Not anymore. Most a nyertes sem hős egy ilyen háborúban. So if Putin wants to be a hero, he can. Hogyha Putin hős akar lenni, ő tudna hős lenni. Just go in front of the television camera and say, álljon a tévékamerák elé és mondja azt, hogy sorry. What's the point of war? Oda kéne állni és azt mondani, hogy mi a háborúzásnak, mi az értelme ennek az egésznek egyáltalán. I'm a superpower. Oroszország egy szuperhatalom. Which means I can make life so good for so many people. Ami azt jelenti, hogy az életet olyan jóvá tudnám tenni annyi ember számára. Drop the price of oil and you will be a hero. Például esnének az olajárak, akkor már hős lenne. It's a different world. It's a much better world. De a világ ellentmondani sokkal jobb, mint régen volt. Rabbi Lazar should tell him that. I'm sure he does.
So, if everybody would wake up tomorrow morning Ha mindenki arra ébredne fel holnap reggel, and ask themselves a simple question. és megkérdezze magát egy egyszerű kérdést. What does the world need from me? Mire van szükség a világnak tőlem? How much good can I do? Mennyi jót tudok csinálni? Just by asking that question, the world has become infinitely better. Ha ezt a kérdést megkérdezné magától az ember, akkor a világ végtelenül jobbá válna. If you wake up thinking, what can I do to make the world better, then you're not anxious. Hogyha az ember azt kérdezi magától, hogy mit tudok tenni azért, hogy a világ jobb legyen, akkor nem elég elhivatott. You're not competing. Nem versenyez. You're not jealous. Nem vagy irigy. You're not afraid. Nem félsz. What could be better? Mi lehet ennél jobb? Otherwise, when we wake up, the first thing that hits us is anxiety, competition, fear. And the big question, is it all worth it? Máskor van, fölébredünk, akkor idegesek vagyunk, szorongunk. Ennek van értelme? And the question, is it all worth it? That's dangerous. És azt a kérdést föltenünk, van ennek az egésznek értelme, az nagyon veszélyes kérdés. That leads to depression. Ez depresszióhoz vezet. It leads to suicide. It's really Öngyilkossághoz. bad. It's bad. But if you wake up thinking, okay, what can I do? De hogyha az ember fölébred és azt kérdezi, mit tudok én tenni? And everybody can do. És mindenki tud tenni. So if you wake up thinking, let's see what I can do to make things better. You're such a healthier person. You're such a happier person. Sokkal egészségesebb ember, vagy sokkal boldogabb ember. Then if you find how to make the world better, then you're also a successful, happy És person. ha megtalálod azt a módját, hogy hogyan tudsz a világot jobbá tenni, akkor még sikeres is vagy. So look around Szóval nézzen az ember körbe. in your own little world. A saját kis világában. Stop worrying about global warming. Ne idegeskedjen a globális felmelegedésen. And see what you can do for the people right there in your life. És nézze azt, hogy mit tud tenni az ember másokért a saját kis életében. Everybody needs a little friendship. Everybody needs a little encouragement. Everybody needs a little faith. Mindenkinek szüksége van egy kis barátságra, egy kis bátorításra, egy kis hitre. So do something. Akkor kezdjünk valamit, csináljunk valamit. That's a good New Year's message. That's a good New Year's message. Or just be something. So a New Year's resolution. Ez egy újévi fogadalom. Until now, I tried very hard to take care of myself. Legyen az, hogy mostanáig nagyon nehezen sokat próbálkoztam azon, hogy magamról gondoskodjak. To make myself successful. Hogy én legyek sikeres. I failed, I succeeded, I don't know. Sikeres voltam, nem voltam sikeres, nem tudom. But this year, De most, idén, I'm going to make someone else successful. most valaki mást fogok sikeressé tenni. I'm going to encourage somebody. Valakit bátorítani fogok. I'm going to support somebody. Valakinek segítek megélni. I'm going to encourage that they should be successful. És valakit bátorítok arra, hogy legyen sikeres. That will make the whole world better. Ez az egész világot jobbá teszi. And there'll be no pressure on me. És nem lesz rajtam annyi nyomás. Isn't that great? That's fantastic. That's fantastic. So the slogan of the year should be, Az év szlogenje tehát legyen, stop feeling needy hagyd abba, hogy neked mire van szükséged. and realize how much you are needed. És vedd észre, hogy mennyire van rád szükség. Happy New Year. Boldog új élet mindenkinek. Thank you. Thank you.